Hát nagyon sok szeretettel köszöntök mindenkit újra, egy kis kihagyás után visszatértünk újra a Könyvtárból jöttem podcast platformunkra egy rendhagyó adással, hisz ezúttal nem kívülről hívtunk vendéget, hanem úgy gondoltuk, hogy ezt most házon belül oldjuk meg, mivel lassan közeledik a hulladékcsökkentés hete, és szerencsére könyvtárunkban működik egy igen aktív csoport, a Zöld Könyvtári Munkacsoport, akinek három könyvtár három képviselőjével is itt ülök, és akkor, hogy beszéltük ABC sorrendben? Könyvtári betűs, de igen, Gyurkóné Marton Beáta a József Attila Városi Tagkönyvtárból, Jasszab Istvánné az Apáczai Csere János Tagkönyvtárból is, Németh Anikó a Deák Ferenc megyi és városi könyvtárból, de hosszú nevünk van, de végére értünk, és akkor kezdjük a legis legelején. Hát olyan nagyon mélyen, nem is megyünk bele, hogy mi az a környezetvédelem, de az mindenképpen érdekel, hogy ti hogy gondoltok erre, nektek miért fontos a környezetvédelem, és akkor most hozzunk egy olyan kérdést, én mondjam el. Szóval önmagában tényleg az érdekel engem, hogy egyrészt hogyan alakult ez a Zöld Könyvtári Munkacsoport, mi volt az apropója, másrészt pedig, hogy ti miért éreztétek fontosnak abban, hogy ez mögé odaálljatok, és foglalkozzatok ezzel a témával. Hát kezdjük talán az elején, hogy a környezetvédelem mindig is fontos volt a könyvtár számára, de azt tudni kell, hogy ez a környezetvédelem már nagyon régóta érlelődik az emberiségben, és igazából a 90-es évektől kezdődött el egy zöldkönyvtári mozgalom az Észak-Amerikai Egyesült Államokban, és onnantól kezdtek elterjedni ezek a fogalmak, a zöldkönyvtári fogalmak, hogy zöldkönyvtáros, zöldkönyvtártudomány, zöldkönyvtári testületek, zöldkönyvtári foglalkozások. Van egy nemzetközi szervezete a könyvtárosoknak, ez az IFLA, a Nemzetközi Könyvtári Szövetség, a programjai és célkitűzései közé beépítette a környezetvédelmet, és megalapította azt a munkacsoportokat, amelyek ezzel fognak foglalkozni majd. 2016-ban alapított egy zöldkönyvtári díjat is, ami nagyon érdekes, mert Magyarországon most már 4 könyvtár is megkapta, és mi is szeretnénk majd a későbbiekben erre a díjra pályázni. A megyei és városi könyvtárnak az előzményeiről talán annyit, hogy 2017. júliusából voltak az első tudatos lépések, tehát előtte is vigyáztunk már, hogy hova dobjuk a műanyagot, de onnantól kezdve külön lett a hulladékkezelés, a műanyag és a papír, elkezdődtek a környezeti nevelési foglalkozások az óvodákban, az iskolákban, és a 2019-ben indult a Pláza könyvtár, amikor a leselejtezett könyvek és az adományozott könyveket a plázában, az alaplázában elhelyeztük egy polcra, amit rendszeresen feltöltenek. A kolléganő tud beszélni róla. A Pláza könyvtár működik. Igazából hoz egy könyvet, vigy életkönyvet, alapon működik. Ez is egy olvasás népszerűsítő és környezetvédő tevékenységünk is, tehát a lesejtezett könyveket kivisszük, ott bátran válogathatnak az érdeklődők, elvihetik, illetve az otthon már feleslegessé vált könyveket behozzák, elhelyezik ide, és akkor ez gazdára talál újra. Tehát nem szemetesbe köt ki, hanem egy ilyen örök körforgásba kerülnek ezek a könyvek. Az Apáczai Könyvtárban is régóta foglalkozunk a környezetvédelem témakörével. Még annak idején, mikor az Zalaegerszegi városrészek művelődési központja és könyvtárra voltunk, már akkor az újrahasznált, ez a barna papír, nem is tudom most hirtelen a papír típusának a nevét, már azt használtuk, mindenféle iratokat azon készítettünk el, tehát elkezdtük használni ezeket a rosszul nyomtatott papírokat, kis cetliket fölvágtuk, és különböző
különbözőképpen használtuk fel a gyakorlatunkban. Tehát már akkor nálunk is tudatos volt ez a környezetvédelem, illetve az óvodás és iskolás csoportoknak nagyon sok foglalkozást tartottunk ezekben a témakörökben. Nagyon hasznos volt, hiszen itt a Kertvárosban amúgy is vannak zöldkönyvtári címet elnyert óvodák, például a Napsugár úti óvoda is egy ilyen, és ugye az ő óvoda, tehát a Napsugár úti óvodának a kis óvodásra is jártak hozzánk foglalkozásokra. Tehát szó, ami szó, a környezetvédelemmel már nagyon régóta foglalkozunk mi is, és ez még csak jobban teljesedik ki, hogy megalakult a zöldkönyvtári munkacsoportunk. Azt tudni kell, hogy ugye ez 2017-től indult, és akkor 19-20-ban is voltak olyan programok, amelyek ehhez kapcsolódtak, meg volt nálunk az Ökoanyu Nagy Réka, vagy ökosarok kialakítása. A minősített könyvtár cím elnyerésével ott már fontos volt behelyezni a témák közé a zöld mozgalmunkat, vagy hogy milyen ilyen tevékenységeket végzünk ezzel kapcsolatban. És akkor igazából 2021. január 15-én, ugye a pandémia kellős közepén egy online alkalomból megalakult a zöldkönyvtári munkacsoport 9 fővel eredendően, és akkor ez a munkacsoport kidolgozott egy munkatervet, ami alapján azóta is dolgozunk, tehát mindig újabb és újabb ötleteket hozunk be, hogy minél zöldebb legyen a könyvtárunk, és minél több szolgáltatást tudjunk nyújtani az olvasók számára. És ebben az időszakban alakult mind a 3 könyvtárban a zöldkönyvtári sarok, tehát itt ugye az volt a cél, hogy az olvasókat is egy olyan tér felé vigyük, ahol rengeteg idézője, nagyon sok virágot elhelyeztünk, tehát hogy ő is érezze azt, hogy igen, ez egy különleges tér, hogy ide leülhet, a zöld környezetben olvasgathat, zöld tartalmú könyveket, folyóiratokat, és ez nagyon jól működik mind a 3 könyvtárunkban. Mit tapasztaltok, hogy az olvasók szempontjából mennyire lett népszerű ez a kezdeményezés, illetve látjátok esetleg, hogy így a munkatársak, a kollégák között is egy enyhe bimbózó szemléletváltás kezd kialakulóban lenni? Teljesen mindegy, melyik őtök kezdi. Mind a 3 könyvtár esetében. Jó, hát akkor a József Attila Városi Tagkönyvtárban 2022-ben valósult meg teljes mértékben az ökosaroknak a kialakítása. A könyvtárnak egy eldugottabb, csendes részére helyeztük el két polcot, két széket, egy kis asztallal, rengeteg virággal, amit már mi bújtottunk, vagy mi nevelgettünk, illetve azokat a könyveket sikerült oda betennünk, amelyek tényleg a környezetvédelemmel, az öko mozgalmakkal kapcsolatosak, és nem csak szakkönyvek kerültek oda, hanem szépirodalmi könyvek is, például az a Politnak a 8 karja, ami kimondottan egy ökoregénynek számít, illetve azt is tudni kell, hogy nem csak a felnőtt olvasószolgálatnak van egy ilyen részlege, hanem a gyerekkönyvtárban is, a gyerekkönyvtárosok is létrehoztak egy kis ökosarkot. Ők is a gyerekkönyveket, tehát a kukásautótól elkezdve a szelektív hulladékgyűjtésig, ugye már megpróbáljuk ugye kora gyerekkortól a gyerekeket ránevelni a környezetvédelemre, ők a legfogékonyabbak, ezt ugye tudni kell, és ugye elveszett volna nálunk, ugye tudni kell, hogy a gyerekkönyvtár és a felnőtt könyvtár különböző helyen van, tehát nem biztos, hogy megtalálta volna az anyuka azt a gyerekkönyvet, amit keresett a mi részlegünkbe, illetve a másikba. Azt én magam is hallottam, hogy volt olyan olvasó, aki nagyon-nagyon örült ennek az ökosaroknak, mert tehát azt mondta, hogy ő nem találta volna meg ezeket a könyveket, amelyeket mi oda kigyűjtöttünk, és rendszeresen oda jár kölcsönözni, és múltkor például ötletet is adott, hogy mi az, amit még szerinte esetleg ott meg lehetne találni, illetve mi az, amit megvásárolni lehetne nekik, hogy ez létre, tehát hogy tovább tudjuk fejleszteni.
Ebben az ökosarokban mi még elhelyeztük azokat a tárgyakat is, amit a Doboz Matyi keretében a kollégák készítettek. Ez a Doboz Matyi, ez egy online kézműves foglalkozás, ezt ugye 2021-ben a pandémia idején indítottuk el. Ezek újrahasznosított anyagból készült kis dísztárgyak, használati tárgyak, mert anyák napjára, húsvétra, karácsonyra készültek különböző dolgok újrahasznosított anyagokból, de készült táncolórobot vagy malacperse is az újrahasznosítás jegyében. Tehát ez a József Attila Városi Tagkönyvtárban, amit az ökosarok, illetve az olvasókról el lehet mondani. Vagy talán még a Beporzók napja, ami márciusban van. A Beporzók napja kapcsán tudni kell, hogy a jeles napokhoz kapcsolódóan minden alkalommal könyv és linkajánlót, rendezvényeket szervezünk. Ugye a legjelentősebbek a Beporzók napja, ami egy nagyon nagy kampányunk volt, mert 2020-ban vagy 2021-ben indult. Ilyenkor mindig virágmagokat ajándékozunk az olvasóknak, már azoknak, akik igényt tartanak rá, és arra kérjük őket, hogy amikor ezek a virágok kikeltek, virágoztak, akkor egy fényképet küldjenek be nekünk, illetve hogy hozzák vissza esetleg, hogyha a magját, hogy a következő évben is tudjuk ezeket a magokat osztogatni. Ez először csak az első napon osztottunk virágmagokat, tehát március 10-én, utána viszont egy héten keresztül történt ez a virágmag csomagoknak az elosztása. Most említetted a virágmagokat, ami, ha jól tudom, akkor azon kívül, hogy egy ilyen érdekes akciók valósulnak meg ezzel kapcsolatban, odáig nőtte ki magát, hogy most már elmondhatjuk a könyvtári szolgáltatásá is vált a virágmagoknak a kölcsönzése, és ez ugye nálatok, Anikó, valósult meg a megyei könyvtárban, amit onnan tudok, hogy én cipeltem a szekrényt többek között. Így igaz. Ez a szolgáltatás valóban 2024-től fog indulni. Most ott tartunk, ugye, hogy a magok begyűjtésével kezdjük. Igazából ez a magkönyvtár egy magbank és a könyvtárnak az ötvözete, tehát hogy a könyvtár helyet ad a helyi honos növények cseréjére, a magok kölcsönzésére. Hitelben, igen, hiszen cserébe majd csak, ha valaki magot kölcsönöz tőlünk, vagy cserébe csak annyit várunk, hogy ugyanannyi, tehát majd ha kikelt a növény, akkor ugyanannyi magot hozzon vissza belőle, illetve ha véletlenül nem kell ki az a növény, vagy nem sikerül magot fogni belőle, akkor bármely másik magot is szívesen fogadunk cserébe. Igazából most még a feltöltés folyamatánál tartunk. Ugye a könyvtár tett egy felhívást a helyi közösségeknek, illetve a környező települések lakosságának, hogy segítsék feltölteni ezt a magkönyvtárat, és hát nagy örömünkre szolgált, hogy nagyon sok mag érkezett, amit majd ugye bekerülnek a magkönyvtárba, mindegyik külön kis zacskóba. Hát egy adag, egy körülbelül 20 magot, egy ilyen balkonládányi magot fog tartalmazni. Egy ilyen kolléganőm készített egy ilyen speciális kis borítékot, amin nem csak a mag neve, fajtája van feltüntetve, hanem hogy mikor kell elvetni, esetleg palántázni, illetve a kertészkedés buktatói is, hogy mennyi vízigénye, mennyi tápanyagigénye, vagy fényigénye van ennek a magnak. Van ugye még egy ilyen nagyon feltűnő dolog a megyei könyvtár környékén, ami szerintem a ti munkátokat dicséri többek között, nagyon sokat beszélünk róla. Mi is ez pontosan? A fűszerkertre gondolsz. Igen. Jó szót kerestem. Igen, a fűszerkertben található növények magjai is be fognak kerülni, és ott már benn is vannak a magkönyvtárba, tehát reméljük, hogy majd azokatból is fognak kölcsönözni az olvasók, és akár a kiskertben, akár a balkonon meg fognak jelenni ezek a kis fűszernövények. Hát a fűszerkert, ugye... Ki gondozza a fűszerkert? A kollégák közösen gondozzák. Rá tudtátok venni őket, locsolják és ültessenek, ássanak. Ültetnem
permetezzenek. Nem, vegyszermentes fűszerkertünk van, ami nagyon fontos. Kiprovokál. Igen. A magkönyvtárban is vegyszermentes magokat várunk, tehát a lehetőség szerint. Hát a kollégák gondozzák, gyomlálják, elhelyeztünk benne rovarítatót is, hogy azért a rovarok minél jobban oda is szokjanak, és porozzák, és a kollégák közösen születelnek, illetve még közösségszolgálatos diákok is segítenek ebben a nagy munkában, hiszen idén levendulatermésből hát nagyon, nagyon kinőtte magát. A fűszerkerthez kapcsolódóan megemlíteném, hogy a Turinform iroda indított egy gasztrosétát, azzal a címmel, hogy mi így szeretjük, kóstold meg, és ők bekapcsolták a megyei könyvtárnak a fűszerkertjét is ebbe a sétába, és itt az egyik kolléganőnk, Kocsisné Sipos Rozál volt az, aki felvállalta ezt a tevékenységet, és már 4 alkalommal is körbevezette ezeket az úgynevezett gasztrosétázókat ebben a fűszerkertben. Kaptak egy kis levendulacsokrot ajándékba, és mindenki nagyon meglepődött, és nagyon örült annak, hogy egy ilyen kis oázis van a belváros szívében. Ugye ezt tudni kell, hogy a megyei könyvtárnak a piac felüli oldalán lévő zöld területnek a gondozásáról van szó. És ha már faültetésről volt szó, nem csak a megyei könyvtár mellett van 2 darab úgymond könyvtárosok fája, hanem a József Attila tagkönyvtár a Landorhegyen található, és ott is ültettünk 2 darab smaragdfát. A smaragdfa, azt tudni kell, hogy az egyik legtöbb oxigén termelő fa, és ezeket a fákat, meg 2 darab is van belőle, Nagypáli önkormányzatától kaptuk, akik ugye amiről tudni kell, hogy ők egy ökofalu, és ők voltak azok, akik először ezt a smaragdfát felhasználták a faluban. Nagypáli viszont bemutatkozott a mi könyvtárunkban. Van egy sorozatunk, amikor a környező települések mutatkoznak be a József Attila városi tagkönyvtárban. Az ott a faluban található értékeket mutatjuk be, tehát akik festenek, fotóznak, kézműves dolgokat készítenek, de Nagypáli esetében ugye arról is szó volt, hogy mint ökofalu az ő teljes tevékenységi formájukat is bemutattuk. Tehát összesen most már 4 könyvtárosok fája van. És akkor elmondhatjuk ugye végül is azt, hogy ez egyébként Zalaegerszegen is nem egyedülálló dolog, hisz egyébként is nagy faültetési láz van minden évben, hogy és ehhez is be tudtunk kapcsolni. Mi következő? A következő fa. Az nálunk lesz akkor az apácaiban. A Pálkai könyvtárostól. Igen, tényleg, most hallottam. Verásról kaptunk, most nem tudnám megmondani. Páfrányban. Igen. Szóval akkor mi várható? Igen, tehát az is elültetésre kerül, és a fűszerkertben lesz a helye ő neki. Na, szuper. És akkor mikor hoztak ide is most már nekünk az apácaihoz ültetni fát? Hát amikor megjelenik a magkönyvtárban az első facsemete, azt megígérem, hogy az apácai könyvtár elé fogjuk elültetni. Ilyet akartam. És ha már az apácainál tartunk, illetve ugye mindenképpen szeretnélek titeket még kérdezni, milyen jövőbeli programok vannak. Úgyhogy most Erika, hozzád fordulok, ugyanis mi már jó párszor sikerült valahogy közösen, külön-külön, ahogy kijött, amelyikünk ráért, olyan programot szerveznünk, ami ugye környezetvédelemmel, hulladékcsökkentéssel kapcsolható össze, legfőképp ugye gyerekek számára, de hogyha én az emlékezetem nem csal, akkor konkrétan már podcast is volt, ugye ilyen még a legelején, ami konkrétan a hulladékcsökkentéssel foglalkozott. Úgyhogy azt szeretném kérdezni tőled, hogy ez nálunk végül is akkor milyen programokkal valósult meg, vagy programokban valósult meg, illetve milyen programok várhatóak még a jövőben. Hát most nagyon sok mindent kérdeztél egyszerre, na de menjünk sorjában. Először is egy pár szót azért én is mondanák, hogy az apácai könyvtárban is 2020-ban alakult meg az ökosarok,
mondjuk mi nagyon sokat gondolkoztunk, hogy hol is helyezzük el. Mert ahova mi szerettük volna egy olyan helyre rakni, ami egy kicsit csendesebb, ahova el lehet vonulni, el lehet vonulni, olvasgatni. Meg is tettük ezt, de arra jöttünk rá, hogy az olvasóink nem így gondolták, tehát nem igazán volt kihasználva ez a hely. Ezért újra kellett gondolni a történeten, és most egy olyan térben rendeztünk be az ökos sarkot, hogy aki belép mi hozzánk a könyvtárba, szinte szembe kerül ezzel a sarokkal, úgy mondom, és speciál nem sarok, hanem egy ilyen elszigetelt olvasói rész. Tehát nekünk itt találhatóak ezekkel a tartalmakkal kapcsolatos ismeretterjesztő könyveink, akár gyerekeknek, akár felnőtteknek. Azt tapasztaljuk, hogy le is ülnek a gyerekek is, meg a felnőttek is, és igénybe veszik. Tehát ez egyszer ugye a ökosaroknak a története. Visszatérve a kérdésedre, igen, voltak korábban is programjaink, hiszen ha belegondolunk, mostanában, tehát minden évben, 2020-tól megrendezésre kerül ez az Európai Hulladékcsökkentési Hét. Ez egy országos program, mind a 3 könyvtárunkban, tehát minden egyes alkalomkor van neki egy tematikája. És mind a 3 könyvtárunkban ennek a tematikának megfelelően szervezzük ezeket a programokat, és ezt azért is szeretném kiemelni, mert ahogy mondtam is 2020-tól zajlik, és minden egyes alkalomra elismerő oklevélben részesült mind a 3 könyvben. Tehát annyira nagyon jó programokat ajánlottunk a olvasóinknak, akár személyesen, akár online térben gondolkodunk, hogy eddig a 3 éven keresztül mindig megkaptuk ezeket az okleveleket. És ugye apropó, most megint lesz, november 18-tól 26-ig terjedő héten, most a csomagolás kerül a fókuszba, ez a tematikája ennek a programnak. Itt még ugye most a szervezés alatt tartunk, a programokat regisztrálni kell a felületen, és utána lehet majd a megvalósításokról beszélgetni. Készülünk mi is, de hogy mivel ez még egyelőre erről még nem szeretnék beszélni, mert majd úgyis közé tesszük a honlapokon, illetve a könyvtáraknak, többes számban mondom, a könyvtáraknak a közösségi felületein. Tehát ez a hulladékcsökkentési hét. De ezen kívül a zöld könyvtári munkacsoport utolsó megbeszélésén eldöntöttük, sőt, lehet, hogy korábban is benne volt már a munkatervünkben, de itt született meg az a döntés, hogy elindítjuk útjára a Zöld Könyvtári Esték című programsorozatot. Most ez mit akar? Úgy szeretnénk, hogy mind a 3 könyvtárban hívnánk szerveznénk ismeretterjesztő előadásokat, és ez szépen beosztva. Tehát októberben mondjuk az Apáczai Könyvtárban, novemberben a Deák Ferenc megyei könyvtárban, illetve decemberben pedig a József Attila városi tagkönyvtárba kerülne sor ezekre az előadásokra. Nálunk az Apáczai Könyvtárban már megvolt, hiszen október 24-én vendégünk volt Fülöp Zoltán, az Ezer Jófű Kft. Képviseletében. Ő egy nagyon ismert gyógynövénytermesztő szakember, és róla tudni kell azt, hogy ő egy nagy területen gazdálkodik, vagyis nem, termeszti ezeket a gyógynövényeket, fel is dolgozza őket, és ezzel kapcsolatosan egy nagyon érdekes és tartalmas előadást, utána pedig egy közvetlen beszélgetésre került sor nálunk. Na most ezt a vonalat szeretnénk tovább vinni, ahogy mondtam is, novemberben és decemberben is tervezünk meghívni előadókat, de ezek szervezése még folyamatban van. Na most szeretnénk azt is, hogyha ez a Zöld Könyvtári Esték program sorozat, ez úgymond hagyományként meg tudnánk tartani a jövőre való
vonatkozásban, vagy a jövőben is helyesebben. Így gondoltunk arra, hogy majd tavasszal is szeretnénk egyet, amikor ugye megkezdődnek a kertekben ezek a foglalatosságok, tennivalók, és ott is ugyanígy szintén, hogy mind a 3 egységünkben a mostaninak megfelelően ismeretterjesztő előadásokat, programokat szeretnénk megvalósítani. Tehát így nagy vonalakban ennyi rendezvény vagy programról tudnánk beszélni, sőt, még hogyha visszatekintek, még talán meg kéne említenünk ezt az Állatok Világnapjára is, hogy ugye meghirdettük a Bogáncsnak és a Bársonytalp. Igen, a Bogáncsnak és a Bársonytalp alapítványnak, hogy az ott gondozott állatok részére ennivalókat, tápokat gyűjtöttünk, és ezt majd egy takarókat, eszközöket, és majd át fogjuk adni a alapítványnak. Ez is egy nagyon jó kezdeményezés, most csináltuk először, és szeretnénk, hogyha ez is jövőre is megmaradna. No, meg akkor még egy gondolat, a jeles napokra is mindig csinálunk valamilyen zöldítéssel kapcsolatos programokat. Ha visszatekintünk, készültek például a Földnapjára is könyvjelzők, online játékok a gyerekeknek. Ahogy a Bea is mondta, a Doboz Matyinak is állandóan ez a jeles naphoz kapcsolódó videókat készítettünk a gyerekeknek, szóval igyekszünk nagyon sokféle színes programot úgymond kitalálni, és a felhasználók felé eljuttatni. Ja, és még valamit, bocsánat, ezekről a programokról folyamatosan a honlapokon és a közösségi oldalakon tájékoztatjuk a használóinkat. Sőt, a József Attila a Városi Könyvtárnak a honlapján is egy ilyen menüpont, ez a zöld info, és itt mindenféle olyan dolog megtalálható, amit eddig a munkacsoportunk elvégzett. Annyi mindenről beszéltünk, hogy, és bízok benne, hogy valamilyen szinten kedvet is csináltunk, hogy ezután érdeklődőknek. Engem az érdekelne most tulajdonképpen, hogy itt beszéltél például, hogy a József Attila tagkönyvtárnak van külön felületen, honlapja, de hogy egyébként hogyan tudnak az olvasóitok, vagy egyébként, aki nem olvasóink, mondjuk érdeklődők tájékozódni ezzel kapcsolatban? Van-e valamilyen olyan platform, amire mondjuk föl lehet iratkozni, vagy infót kaphatnak? Ezt most úgy mondom, mintha én nem tudnám. Jó, tehát 2023. júniusától elindult a zöldkönyvtári hírlevél. Ebben a zöldkönyvtári hírlevélben zöld cikkek vannak, könyveket és egyéb cikkeket ajánlunk, podcast ajánló van. A hónap különleges növényéről esik szó, annak a gondozásáról. Aztán a Bolygónk megmentői sorozatban mindig egy híres embert mutatunk be, Greta Thunbergtől elkezdve Attenborough-ig. Bezárólag ezen kívül felhívjuk a figyelmet a szezonális zöldségekre és gyümölcsökre, tehát abban a hónapban, és ehhez kapcsolódó receptek is találhatók. Ez a zöldkönyvtári hírlevél, erre feliratkozni, amikor az olvasók beiratkoznak, ott van egy olyan kérdés, hogy szeretne könyvtári hírlevelet kapni, ekkor az olvasó eldöntheti, hogy szeretne vagy nem. Ha igen, akkor a tematikus hírlevélként kikerül hozzájuk ez a zöld hírlevél, illetve az egyes tagintézményeknek is van külön-külön hírlevele programokkal, könyvajánlókkal. Aki viszont úgy gondolja, hogy ő ezt nem szeretné, ezt a platformot használni, ő le is tud róla iratkozni. Tehát alapból, aki ezt bevállalta, akkor ő ezt meg is kapja. Ez a zöld hírlevél ugyanúgy, mint ahogy az előbb említettünk, ugyanúgy megtalálható a József Attila könyvtárnak a Zöld Info címszó alatti platformján, tehát ott vissza lehet keresni az Európai Hulladékcsökkentési Hetet, vissza lehet keresni az összes Doboz Matyit, vissza lehet keresni az összes Túráz velünk programot, az összes hírlevelet, az zöldkönyvtári estéket, tehát minden olyan programot, amit 2019-től elindult és megvalósult, ezek megtalálhatók itt tematikus sorrendben.
és mondjuk akkor ezek szerint, hogyha valaki mondjuk föliratkozik eleve a könyvtár hírlevél, akkor erről is tájékozódhat, de ezt gondolom akkor meg lehet utólag is tenni, tehát hogy mondjuk most eddig nem volt feliratkozva, de más nem ezek a témák miatt szeretne. És mi a helyzet azokkal a munkatársakkal, vagy nem is nem csak munkatársakkal, hanem esetleg érdeklődőkkel, akik mondjuk ilyen irigyen néznek rátok is a túráitokra, és nagyon szeretnének csatlakozni egyhez. Ezt tudni kell, hogy a Túráz velünk programsorozat elindult 2021-ben már, eredendően a közösségek hetéhez kapcsolódott. Voltunk már kint az Azáleás erdőben, voltunk az 1000 jó fű portálnál voltunk még kint ugyanúgy, illetve voltunk az Alsó-erdei Vidám Szabadidő Központban is, és csatlakoztunk egy országos kezdeményezéshez is, ez a Világgyalogló hónap. Tudni kell, hogy az október az a Világgyalogló hónap, ennek a célja igazából, hogy a gyaloglást népszerűsítse. És a könyvtárunk zöld munkacsoportja csatlakozott hozzá, most Gépárti tavat kerültük meg, ez egy olyan 7,5 kilométer távolság volt, megnéztük az érdekességeket, és erről fel kellett töltenünk egy beszámolót is. De ami nagyon érdekes még, hogy ez a Túráz velünk folytatásában szeretnénk az olvasók felé is nyitni, és az elkövetkezőkben Nagypáli az ökofalut szeretnénk esetleg megnézni, Csácsbozsokot, illetve a Csácsbozsokban az arborétumot, illetve a városgazdálkodás Kft-nek is vannak olyan területei, ahol érdekes és jó dolgokat találunk. Ez mind gyaloglás lenne, és a későbbiek folyamán ugye egy megfelelő létszám esetén az olvasók is részt vehetnének ezeken a programokon. És csatlakozhatnak természetesen a kollégák is, akik kedvet éreznek a sétához, a zöldben való kiránduláshoz, úgyhogy nyugodtan csatlakozhatnak hozzá. Igazából ez a része érdekelt legjobban, hogy én mikor és hol jelentkezhetek, és kinél. Most hivatalosan országvilág előtt van. Hát én nagyon köszönöm, hogy eljöttetek és beszéltetek erről, mint kollégátok. Mondhatom, hogy így figyelve ezt a fajta aktivitást, én még nagyon hosszú ideig bízom benne, hogy ez nemhogy kitart, hanem mindig csak több és többé válik. Úgyhogy nagyon sok sikert kívánok, és még egyszer nagyon köszönöm, hogy eljöttetek és beszéltetek. Mi köszönjük. Mi is köszönjük a látást.